Hogy tetszett a meccs, mit szólsz a győzelemhez? Nagyon örülök. Én egyébként osztrák győzelmet vártam, nem számítottam erre. Mérkőzésének 44 év után az Európa-bajnokságon 2-0-ra legyőzi Ausztriát és győzelemmel kezd. Magyarország végül is 2-0-ra legyőzte Ausztria válogatottját a franciaországi labdarúgó Európa-bajnokságon. Mi itt a Mont Beach közönségét kérdeztük, főleg a gyerekeket, hogy elmondják, miben is nőtt a magyar foci az osztrák fölé. Szóval speciális gyerekszáj különkiadásunk következik. Jó napot kívánok! Miben nőttünk most az osztrákok fölé ezen a meccsen? Erőben, észben, és még sok minden másban. Nagyjából mindenben szerintem. Hát szerintem abban, hogy nem adtuk fel, meg hogy így a passzok pontosak voltak, és hogy előbb-utóbb kijött belőle a gól, és sok támadásunk volt. Szerintem az összjátékban. Nagyon sokat passzoltunk, meg jókat is rúgtunk. Hát nem tudom. Azzal, hogy rúgtunk 2 gólt? Hát ügyesek voltunk, az biztos. Igen, sokat passzoltunk, nagyon sokat futottunk, látszott a statisztikán is, és nagyon elégedett vagyok a magyar válogatottal. Jól kandiba voltak, és szerintem jól fel voltak készülve erre a meccsre. Melyik tetszett jobban, amelyiket a Szalai Ádám bácsi rúgott, vagy amelyiket a Stieber Zoli bácsi? Amit az Ádám. Szereted az ilyen hajtós gólokat, amikor be kell gyötörni? Igen. A második az jobban tetszett, mert az olyan szebb volt szerintem. Szerintem mind a kettő ugyanolyan jó volt, mert gól és magyarok lőtték. Hát nekem a második az jobban bejött. Hitted volna, hogy Szali Ádám egy ilyen fontos pillanatban betalál? Nem, én nem. Pont az előbb a gól előtt mondtuk, hogy cseréljük le. Én úgy gondoltam, hogy azelőtt nem teljesített olyan jól, de azzal a góllal teljesen meggyőzött engem. Miért győztek a magyarok? Mert úgy érezték, hogy nagyon fontos ez az EB, és összeszedték magukat. Tetszett a csapatszellem, hogy sokat passzoltak, és így kerültek a gólok. Nagyon jól játszottak szerintem. Nagyon jól játszottak. Betennéd Izland ellen újra a kezdőbe a Szalait, vagy kezdjen a Böde? Hát nem, kezdjen a Böde. Hát a 2 gól az nagyon tetszett, meg nagyon jól védett a kapusunk.